Tudtad, hogy amikor a szíved megáll, az agyad még körülbelül 30 másodpercig él? És ebben a fél percben valami csodálatos történik. A tudósok gamma-oszcillációnak hívják, de mi hívhatjuk az utolsó mozinak. A kutatások szerint ilyenkor az agy hipersebességre kapcsol. De nem a munkádat, nem a pénzedet és nem a félelmeidet játsza vissza, hanem a legmélyebb érzelmi emlékeidet. A pillanatot, amikor szerelmes lettél, a legszebb öleléseket, a tiszta boldogságot. Az agyad az utolsó erejével a szeretetbe kapaszkodik. Azt a szemét vetíti eléd, aki a legtöbbet jelentette. Hogy ne félj a sötétben. Élj úgy, hogy legyen mit visszajátszani. Hogy ez a mozi egy boldog film legyen. Ha tele vagy megbánással vagy haraggal, a lélekmenta segít letenni a terheket. Hogy amikor eljön az idő, csak a szép maradjon. lelekmenta.hu